Szóval mi a csapatnak egy része vagyunk, a mozgásvilág.hu csapaté. A mozgásvilág.hu 21 éve foglalkozik ilyen trendi szóval tartalomgyártással, igazából egy médiacég, és aktív életmód és outdoor sport, szabadidős sport a téma. És igen, én vagyok a főnök. Ő a főnök, Kakuk András. De Para meg úgy csinál mindig, mint ő lenne. Ez nekem most új. Én utazok sokat, meg írok sokat. Egyébként Benec Ferenc vagyok, Parafeli, és ennek a csodálatos csapatnak a része 15 éve, mint újságíró, úszó újságíró, outdoor újságíró, kerékpározás, futás. Blogger. Vlogger. Főnök. Rögtön leszól. Igazság szerint ez azért nehéz kérdés, mert én voltam fiatal koromban Zakopánéban, öttusáztam, és akkor volt sítúr az Zakopánéban, és ugye annó, voltam 14 éves, tehát mondjuk ez 80-as évek vége. Ez a klasszik zakopánei feeling, amit sokan a kommunista időszakban emlékeznek, hogy hó az persze nem volt, úgyhogy ilyen nem tudtunk. A cukrászdában egy darab szalonna volt, és a krofkát ettük a tejlevessel, de nagyon jól éreztük magunkat egyébként. Úgyhogy nekem ez volt meg Lengyelországról, tehát az, hogy előtte hogy képzeltem el Lengyelországot, az így nem nagyon van meg. És aztán amikor, ugye itt megint több sztori van, mert az én öcsém egy lengyel lányt tett el feleségül, hát miért venne el, és ők kiköltöztek Lengyelországba, úgyhogy én már jártam Lengyelországba többször magáncélból, mielőtt üzleti célból elkezdtünk oda járni, sportolni, meg felfedezni a dolgokat. És már akkor, amikor először az öcsémhez kimentünk, ő egy nagyon kicsi faluban lakik. Tehát igazán pici falu, tehát nagyon falu. És nagyon meglepett minket az, hogy mondjuk fejlettségi szinten, mondhatjuk azt, hogy magyar falu szint, de hogy sokkal tisztább volt és rendezettebb, és nagyon meglepett. Tehát, hogy egy nagyon, nagyon jó első benyomást keltett, amikor először kint voltunk még ebben a faluban is, és azóta meg szinte csak jó benyomásaink vannak, tehát hogy a prosperitás érzése érződik Lengyelországon, mindig, ahol kimegyünk. Tehát, hogy így halad a dolog előre, és vibrál, és tök jó. Én a magam részéről azt tudom elmondani Lengyelországról, hogy nagyjából 3 évvel ezelőttig egy folt volt a térképen, amit így kb. Letudtam azzal, hogy baromi messze van, és oda nem érdemes elindulni. Pedig a Magas-Tátrában jártál ezerszer, csak át kellett volna lépni a határon. Igen, tehát évente jártam ki túraszervezőként a Szlovák Tátrába, és egy ív volt, tulajdonképpen csak át kellett volna menni a gerincen, és már Lengyelország vagyok, és semmi. Tehát hogy nekem mindig az volt meg Lengyelországról, hogy nagyon messze van, ne is foglalkozzak vele. Aztán 3 évvel ezelőtt ugye egy sajtóút keretében először Zakopane, Magas-Tátra, a lengyel oldala. És emlékszem, úgy jöttél az, hogy baszki, ez a lengyel, tehát kurva jó. Abszolút. Tehát, hogy engem azonnal levett a lábamról, tehát egy új szerelem lett az egész. Tehát, hogy szerintem azóta nem is voltam a szlovák oldalt. Annyira. Tehát, hogy más az embereknek, ahogy András is mondta, a vibrálása, tehát teljesen az ember úgy nyugodtabb környezetbe kerül. Igen, az érződik, hogy a lengyelek szeretik a vendégeket, igen. De a stílus is teljesen más. Abszolút. Tehát, hogy ja. Én jól tudom magam érezni a Szlovák Tátrában is, de valahogy ja, hát ha kell, akkor 5 kilométer van a Genest, és mégis teljesen más az egész. Tehát ugye Lengyelországban több helyen is jártunk munkacímen. Ugye nekünk a munka ez egy utazás, aktív utazás. De egyébként a legelső túránk az Krakóba vezetett, nem is hegyekbe vagy ilyesmi, és városi bringázás volt a téma Krakóban, illetve a Krakó környéki kerékpárutak mindkét irányban, és oda aztán vissza is mentünk még egyszer. Az az igazság, hogy bajba leszek a nevekkel, mert annyi bicikliút van, meg annyi dolog, hogy már el is felejtettem, de nyugatra és keletre is bejártuk Krakó környékét biciklitakkal, aztán természetesen Zakopane környéke, az úgy nem maradhat ki, és ott ugye a túrázás, sítúrázás és a kerékpározás az úgy jött Zakopánebe, hogy ami egyébként egy nagyon kellemes túra volt, hogy akkor nem is Zakopane volt a célpont, de ott van egy víztározó, a Csorscsini víztározó, és mellette van egy bicikliút, de a Zakopánéből indul. Dunajec. A Veló Dunajec, ami egyébként a Dunajec folyó mellett megy, de a víztározó a
nem tudom, hogy a végállomás, de az egy kiemelt hely, és az Zakopánéból indult, tehát ott meg volt Zakopán a kerékpárral. Akkor voltunk a bike parkozás, ugye a bringa parkozás, az egy kiemelt téma Lengyelországban, nagyon-nagyon sok bringa park van. Sok helyen voltunk, és egyébként nagyon más tud lenni, mert mondjuk Kielcében is voltunk, amiről annyit tudtunk, ezt nagyon nagyra értékelték, hogy ismertük a kézilabda csapatokat. Ugye ennyit tudtunk a kézilabda csapatról, aztán megtudtuk, hogy van bicska is és majonéz, erről híres, de hogy ugye ott nagyon sok minden nincs, ott lapos, kicsi város, stb., de annyira odaadódók voltak, és próbálták mutatni, és egyébként nagyon jó infrastruktúrájuk van, tehát hogy ez egy ilyen olyan élmény volt, hogy ez egy ilyen kisváros is nagy akar lenni, és hogy mennyire jó egy ilyen kicsit ismeretlenebb helyre is elmenni. Aztán voltak olyan helyek, a bringa parkok például, amit teljesen nyugati színvonal, egy kis szlávos, kelet-európai beütéssel. Itt meg kell említeni azt, hogy az árszínvonal is barátságosabb sokkal egyébként, azért is egy kicsit kedveltebb régió, mint mondjuk Ausztria, vagy ilyesmi. És egyébként mindenhol azt tetszett a legjobban, mondjuk ez szakmai ártalom is, hogy mellénk rendeltek esetleg egy guide-ot, egy vezetőt, hogy ott a helyiek azok tök jó arcok voltak, és így megkaptuk azt az eredeti érzést is, hogy a helyiekkel bandázunk. Ráadásul ezek a guide-ok sokszor annyira lelkesek, hogy ilyen barátságos szinten vagyunk, tehát baráti szintre alakul ki. A múltkor, amikor Podkarpackiebe voltunk, a Kárpátalján voltunk, az ottani guide-dal találkoztam 2 hónappal később teljesen véletlenül Csirkbe, bikeparkozás közben, és egy ilyen 1000 éves baráti találkozóként így, úristen, te itt, én is itt, te mit keresel itt? Tehát ilyen, megint tök érdekes arcokkal. Egyébként ez mondjuk nem csak Lengyelország igaz, de itt is nagyon igaz, hogy egyszer a guide-unk a saját autójával, és kiderült, hogy ő polgármester volt évekig, és akkor így hobbiból kezdett el bringautakat építeni, és akkor egy polgármesterrel utaztunk így fel alá, és akkor... Ex-polgármester. Igen, feladta a polgármesterséget. Ja. De egyébként nekem még az egy erős benyomás, hogy teljesen jól feldolgozzák mindenhol a régi hagyatékokat, tehát itt például az épületeknél. Ugye én voltam többször nem csak bringázni, például Katowice-be is így szétnézni, és egy régi bányaváros úgy van felújítva, hogy teljesen élhetőnek néz ki, tehát már nem az a szürkeség. Meg egyébként ezek a parkozásnál, meg bringázásoknál is ez nagyon visszaadja azt, hogy a régi épületeket nagyon jól megőrzik. Nincsen, nem az jön le így első blikre, hogy ez régi, vagy romos, akkor romboljuk le, és építsünk helyette egy új betonmonstrumot, vagy valamit. Volt olyan is, hogy ilyen nagyon ódonváros érzés, az a Klockó. Tehát ott nem voltak új épületek, meg stb. De az, ott úgy éreztem magam, mint hogyha minimum Csehország vagy Németországban lennék a város miatt. Amit behoznék ide élménynek, az a gasztronómia. Mert ott volt egy előítéletem. Tehát ugye mivel sokszor jártam ki, és én elkönyveltem, hogy a lengyel kaja az szörnyű. Tehát, hogy még a kolbászt se tudják megcsinálni rendesen, tehát, hogy nincs benne paprika. Fűszerezni se tudnak. És utána sokszor kellemesen csalódtam, mert nagyon próbálják megtartani nyilván a hagyományaikat, és lehet, hogy rájöttek, hogy kéne új recept, és ezeket a régi dolgokat megcsinálják úgy modern köntösben, hogy nagyon finom tud lenni. És azóta már máshogy állok hozzá a gasztronómiához. Most csak változott az ízlése. Az is lehet, de nem, hát voltunk, mert az egyszer, amikor voltunk Krakóba, ott konkrétan egy olyan vezető volt mellettünk, az is nagyon jó fej volt, akinek a hivatása ő gasztró guide elsősorban, úgyhogy ő nagyon élvezte azt mindig, hogy a nap végén, amikor bebringáztuk, hogy ilyen különleges helyekre elvitt minket enni, és akkor volt olyan étterem, ami újra álmodta a hagyományos lengyel kajákat, tehát hogy hívják Zsurek. Nem a zsurek, az úgy, ahogy van jó, a zsurek. Nem, a piros leves. Barcs, de az is nagyon finom volt. Az összes lengyel étel a kedvencem nekem is, tehát hogy nekem a lengyel konyhával való találkozás az egyik legjobb élményem volt. Tehát az összes levesük közel áll hozzám, az összes főfogás közel áll hozzám. Szerintem a zsurek az alap. Jó, nekem is. A zsurek, mint leves, az mindent visz, az főételként is a gazdagsága miatt elmegy.
Pierogi minden mennyiségben. Jó, de milyen típusú pierogi? Az mindegy. Mindegy, hogy édes vagy sós? Nem, mondjuk igaz, mert a szamócástól az kiakadok. Az hogy lehet összerakni, azt nem tudom a lengyelek, hogy rakták össze, de van az a vodka mennyiség, ami az is álljon. Akkor inkább már a ruskia, vagy inkább ukrán pierogi. Meg a bigosz, amit nagyon kevés helyen lehet enni, és ugye egy kicsit ilyen székelykáposztás kaja, úgyhogy valószínűleg azért is tetszik annyira. És a grill sajt? Osztyipek, az is jöhet. Ez nem is főétel vagy kaja, hanem az ilyen bogyók, csipkebogyó, mána. Ugye amit ott lehet kapni, összes ilyen erdélyi gyümölcs, az Magyarországból jön szinte. És egyszer ittam egy kiállításon csipkebogyó teát, de úgy, hogy frissen szedett csipkebogyókból áztatták. És ezeket a magokat, meg ilyen gyümölcsöket nagyon szeretem kint, hogy nagyon nagy választékban van. Bármi savanyítva a lengyeleknél, az is gomba, uborka, tényleg ezek így, ami nem kaja igazából, hanem csak kiegészített. Tehát például a reggeliknél ezek a savanyított gombák, meg uborkák. A smalec. Smalec? Az nem tudom. Az a zsírba kevert hús. De, meg még egy olyan kajás sztori, hogy nekem mondták, hogy igazából zsureket másnaposság ellen ajánlják reggel. És a szállodában direkt volt zsurek is a Van a reggelinél. A reggelinél, a svéd asztalon volt zsurek, ugye ez a kovászos leves főtt tojással. És én nagyon szeretem a zsureket, ettem is, és mondtam tényleg, de azért nem fogok reggelire levest tenni. Nem fogsz azért berúgni, hogy zsureket ehess. Azért sem, meg amúgy sem fogok. Tehát, hogyha egy barátomnak kellene, vagy bárkinek javasolni, hogy hova menjen túrázni Lengyelországba, meg kerékpározni, vagy miért Lengyelországba menjen ezt csinálni. Igazság szerint az első az egy nagyon általános, azért mert ez más. Azért mert teljesen más és teljesen más élmény, mint akár a Szlovákia, vagy akár Ausztria. És nincs olyan messze. Tehát azt gondolnánk, hát nagyon nagy országatóval megyünk, tehát a legelső bástyája az közel van. Hogyha Zakopánit ki akarjuk hagyni, nagyon sok a magyar, de egyébként a túrázással kezdjük, akkor azért a lengyel tátát nem lehet kihagyni, tehát egyszer el kell menni. És a lengyel tátra is azért különleges szerintem, mert ugyanazt a rendet és ugyanazt a szervezettséget és tisztaságot találjuk ott, mint a Lengyelországra jellemző. Talán elsőre furcsa, hogy itt belépőt kell fizetni, van, amikor zárva van, nagyon-nagyon sokan vannak, de így is annyira látszik, hogy úgy szeretik ezt a kicsi hegyüket és tisztelik, hogy szép. Egyszerűen nem csak azért, mert hegy, hanem azért, mert ahogy ők azt tisztán tartják. Ugye, ha túrázni akarunk, akkor a Beszkidek. Én oda inkább bringázni mennék, de ha már ott vagyunk, akkor nyilván lehet túrázni. Az nem annyira különleges hegy, ugye talán 1500 körül van a csúcsa, és mondjuk nem mondanám, hogy olyan, mint a Bükk, mert azért a csúcsa az már magas hegyi, de egyébként arra nagyon-nagyon jó, hogy az kezdőknek is teljesen ajánlott, és akkor ott közelben már nagyon sok látnivaló van, az ilyen homoktornyok, meg stb. Kerékpározás szinten sokkal nagyobb a kínálat, nagyobb az ország is, és azért nagyon jó, mert a nagy része lapos, tehát bárkinek javasolható, nem csak e-bike-kal, tehát kezdőknek és haladóknak egyaránt, és nagyon különleges helyekre lehet eljutni. Olyan helyeket lehet felfedezni és élvezni, újra felfedezni, amire azt gondolna az ember, hogy semmi különleges, és mégsem ott vagy, akkor rájössz, hogy de ez attól különleges, hogy ez nem egy Eiffel-torony, most mondtam valamit, hogy a mindennapok nagyon szép. És aztán persze vannak hatalmas erdők, aztán vannak folyók, ami mellett lehet bringázni. Ugye, hogyha csak egyet lehessen mondani, hogy gyorsan legyek, akkor menjenek Krakóba, de ne csak a várost nézzék meg, hanem béreljenek bringát, vagy vigyenek bringát, és a Krakóból nyugatra is, meg keletre is bringázzanak el, mert ott folyó mentén, várak mentén, egy könnyű terepen, erdőkben lehet bringázni, és ez tök jól összedobja. És még Krakón belül is tök jól lehet bringázni. Nagyon jól bringálózok. De hogyha a kedvenc helyekről van szó, akkor én a kerékpározásnál viszont azt mondanám, menjenek az emberek Kockóba. Kockó az Alsó-Szilézia, egy kicsit nyugatabbra van, mint Krakó, viszont ugyanúgy könnyen elérhető, talán egy picit 1,5 órával több autóút, mert a Krakót 5 óra, 4,5 óra alatt el lehet érni Budapestről,
nettó, mondjuk. Wroclaw a legnagyobb város, ott közel. Ott talán A Wroclaw már viszonylag közel van Kockóhoz, de Kockó is 5,5 óra nettó Budapestről, és mondom, maximum 1 óra autókázással van bikeparkunk, trailparkunk, enduroparkunk, van majdnem 400 kilométernyi bringázásra épített ösvény, tehát ez egy teljesen mountain bike paradicsom, de ugyanúgy gravel kerékpárral, túra kerékpárral is rengeteg útvonalat lehet találni. És ahogy András említette, a túrázás szempontjából pedig, aki mondjuk nagyon el akarja, de nagyon-nagyon el akarja kerülni a tömeget, amit Zakopane meg a Lengyel Tátra jelent, annak pedig ajánlom Kárpátalját, a beszáldokat, mert az a vadregényes, tényleg amit a vadregényes szó alatt az ember el tud képzelni, hogy nagyon kevés turista van, nagyon vadon, tehát hogy nincs kiépítettsége, és ott el lehet veszni tényleg a vadonba, a természetbe. Ja. Jó, a Feri elkezdett lengyelül tanulni. Én elkezdtem lengyelül tanulni. Úgyhogy ő biztos tud lengyelül. Ha lengyelül kéne beszélni, akkor az Csess, a Szia, meg a Dzień dobry, az alapokat. Az alapok, ez a 2. Igen, kb. Én is itt tartok még azért. Tehát a lengyel nyelv nem egy egyszerű nyelv. Ja, ha a lengyel akarsz beszélni, akkor zsizsizni kell. Kb. Én is.